kisfőnök. Fáj a derekam. Nem baj, tanultam egy jó marokkói fogást. Majd elintézzük a derekat. Figyel! Az a híres filmsztár, ugye? Hát nem tudom, de ő valami nagy csajozós állítólag, nem? Hát most nem úgy látszik. Rendesen egy ilyen öreg faszival. Hát most a filmvilágban mindenkiről kiderül. Jó, de azért én akkor sem itt a futópálya kellős közepén mindenki előtt. Ez szerintem magán. Na milyen? Nem kéne ennyire felvállalni. Jól vagy? Jól, kösz. Mit csinálsz? Futok. Az jó. A futás az jó. Várj! Meghívhatnálok egy kis cukrozott langyos tejre? Kakaó is jó. Ne szívassál, pontosan tudom, hogy ki vagy. Na mi van, kisfőnök? Cserbe hagyott a vonzerő? Jól elfáradtál, kisfőnök. Ja, a nagyfőnök üzeni, hogy ne felejtsd el fölhívni a téves hívás gyártásvezetőjét. Aha. Meg kell beszéltek a forgatási tervet, remélem nem felejtetted el. Nem akarom, hogy megint megpaskoljon érte. Itt a névjegye. Aha. Pattanj, öcsik, vége a lazsálásra. Fáradt vagyok. Na ide figyelj, kisfőnök. Ahhoz, hogy az emberek tényleg elhiggyék, hogy te vagy Jake, meg kell ismerned, milyen ember volt ő. Nézd meg néhány filmét, keresd rá az interneten, stb. Stb. Minden esetre ő ilyen ruhát soha nem vett volna fel. Ha mindegy, ezen még majd változtatunk. Hello, Michael. Bocsi, de soha nem találom meg a lyukat. Segítenél? Gyere. Ki küldött téged, szívecském? Dr. D. Magamtól jöttem. Magadtól, aha. És mit akarsz tőlem? Elég sokat. Itt az ideje váltani. Lépjen be az okostelefonok világába. Válassza a Telekomot. T-Mobile. Együtt. Az ember élet útjának felén egy nagy, sötétlő erdőbe jutottam, mivel az igaz utat nem lelém. Mi a fele volt ez? Fiúk! Mi a felét csináltok? A művész úr 3 hete új medencét rendelt, és elkezdtük felásni a kertet. De nincs ehhez hideg, fiúk? Dehogy van, Józsi már is kezdte felásni a kertet, ugye Józsi? Így van. Jó puha a föld, mintha már felásták volna. Értem én, hogy el kell végezni a munkát. De nem ma. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek, a munkát majd máskor folytatjátok. Viszontlátásra!
Haló? Igen. Köszönöm az infót. Figyelj, kis főnök, nem én foglak elkísérni a buliba. Van egy haverom, Erik, ő majd vigyáz rád. Nekem van egy kis elintézni való. Igazából szerintem egyáltalán nem volt rossz a helyzet. Tehát az, hogy felfújni azt, hogy én összejövök mondjuk 10-15 csajjal egy nap, az még nem sok. Tehát így az ember birtoklott is, hogyha nagyon akar. A szárnyas szerelemvadász forgatását nagyon-nagyon szeretem. Nagyon izgalmas a stáb, olyan izgalmas, mint a teszemeid, legalább annyira izgalmas. A rendezővel nagyon hamar megtaláltuk a közösséget. Erre van igény, mi? Igaz, mondjuk az én játékból viszi az egész filmet, az egyértelmű, szóval ezért mindig mondjuk. Hát akkor megkapják. Nincs más választásom. Igen? Halló! Szia, Cynthia, én vagyok. Azért hívlak, mert este lesz egy teleppartja éves hívástárjaival. Ott lesz Jake, a kis kedvenced is. Küldök beléd egy operatőrt, a részleteket pedig mailen küldök. Készanyagot pedig 7 főre kérem az asztalokra. Persze, meg lesz. És ott van az asszisztensem, nála meg is tudod adni a számodat. Jé, Szevasz! Hello. Mi a pár? Meg vagyok. Na, örülök neki, hogy láttam. Nagyon elfogadom. Szia! Ne viccelj neked! Jake! Kérhetek egy autogramot? Én is kérhetek? Oké. Kérhetném a nyakamról, hogy mindenki láthassa? Jake, ezt nem hiszem el, onnan megint más lányokkal foglalkozol, ahelyett, hogy rám figyelnél. De mindegy is, szóval, mi a helyzet? Van helyzet. Forgatás? Forgatás is van. Film is van. Aha, nagyon jó. Akkor most nekem mennem kell, de még mielőtt elmegyek. Hé, egy fotót csináljon már rólunk, legyen szíves. És azt a múltkor itt valamikor megismételhetnénk, nem? De... Bocsánat. Szia, mit szeretnél? Elnézést, egy kis cukros, langyos tejet kérhetnék. Ha. Jake! És milyen volt a forgatás a Törökfürdőben? Jó. És azt a köszönöm szépen. Egészségükre. Ezt nekem most meg kéne inni? Jake, itt van a kedvenced. Mutasd meg ki elég nagyobb sztár. Na, lássuk a Jake-féle húzást. Mi az, Jake?
Ezt nem fogom bírni. Mi a baj, Jakey fiú? Olyan furcsa vagy. Ja. Jól vagy? Aha. Igazán felvállalhatnál már. Ne szégyelj. Pápá. Fúj! Hello, Joe. Figyelj, beszélnünk kéne. Figyelj, miért vagy ennél a Zsugori Tibinél? Ajánlotta nekem a szerződést, én meg aláírtam. Aha. Nem gondolt, hogy a cégével együtt kihasznál? Na, figyelj. Ajánlatom neked van. Itt egy szerződés. Többet tudunk garantálni neked. Téged meg kiengedett be ide Miskolcra. Ha? Figyelj, itt a név, igen. Oké. Mi ez? Ő adta. Mondom, mi ez? Ez a konkurencia. Örvellem ezeket a buzi tévéseket. Mindig keresztbe tesznek. Épp a téves hívást fúrják. Tudod, mekkora pénzekről van itt szó, kisfiam? Nem. Akkora összegekről, amiket te el se tudsz képzelni. És ilyen összegeknél már bárki bármire képes. Ja, a nagyfőnök üzeni, hogy ne felejtsd el fölhívni a téves hívás gyártásvezetőjét. Meg kell beszéltek a forgatási tervet, remélem nem felejtetted el. Tudod, mekkora pénzekről van itt szó, kisfiam? Akkora összegekről, amiket te el se tudsz képzelni. Műmájer, hol van a pénzem? A hívott szám hangposta fiókja jelentkezik. A hangjelzés után hagyjon üzenetet, vagy ha faxot szeretne küldeni, nyomja meg a 3-as gombot. Halló? Én Dani vagyok, és a téves hívástól azért, mert mondta a Tibi, hogy hívjam fel. Ja, nem Dani vagyok, én Jake vagyok, és azért hívom, mert fel kellett hívnom a gyártást. Nincs pénz, átvertél. Ez a szerencsétlen még él. Micsoda? És ilyen összegeknél már bárki bármire képes.
done here's to my enemies. One more round for joyful memories. For those who gave their hand when all was done, those who broke to the ground. You all have a distinct page in the story of mine. Imádlak téged is, szia! Kapok szerepet a téves Te ki a picsa vagy?